Maga a munka egy nagyon érdekes fogalom. Ugye mást értünk alatt mi emberek, és mást ért alatt a tudomány. De a látszat ellenére kettő összefolyik, és egymás nélkül nem lehet megérteni a két fogalmat. Mielőtt belevágunk a aktuális témánkba, fontos, hogy megértsd, hogy gondolkodj bármiről is a világban, anyagi vagy nem anyagi oldalról. Próbálj bármilyen valóságot vagy titkot megérteni. Önmagában semmi is értelmezhető, mindig mindennek ott van az ellentéte. Minden azért létezik, mert van fekete és fehér oldala, van fényes és árnyékos része, van magasság és mélység. Ebből az következik logikusan, hogy minden területet, témát két oldalról kell megvizsgálni. A valóság először azt, hogy mindent három oldalról kell megfigyelni, mert önmagában a világunkban mindenek három oldala van. Ugye az élnek is van. Egyik, másik oldal, és ott van közepe, ugye az éle. Minden létezik. A maga hármasságában nyilvánul meg. Ezért, hogyha egy adott témát, jelen például egy munkát, szeretnéd a maga valójában megérteni, akkor magát a tízisét, az antitízisét és a szintézisét kell a figyelmet górcsőre beállítani. Ugye a munkatízis egyszerű. Ugye maga a fizikai fogalom a munkáról nem más, mint amikor ugye adott test az erővel egyen irányban elmozdul. Ugye a fizika nem is tartja igazából a munkavégzésnek a szellemi munkát például, hiszen nincs benne mozgás. Amikor valaki gondolkodik, vagy csak ég tart a kezében egy nagy követ, a tudomány szempontjából nem végez munkát. Itt a tudomány is változott, és fölismerték azt létezik, hogy egy szellemi munka, akkor amikor ugye a munkavégzés bekövetkezik, mozgás nélkül, mert létrejön egyfajta hőtermelés, létrejön egyfajta energiatermelés. Akkor is munkavégzésről beszélünk, hogyha csak hőt és energiát hozol létre. Például amikor gondolkozol, akkor energiát fejlesztesz. Vagy amikor csak tartasz, hogy egy tárgyat nem mozzansz, akkor egy hőt gerjesztesz, elkezdesz előbb-utóbb izzadni, test elkezd melegedni, az izmait hőt fejleszteni. Innen már pedig eljutunk a munkavégzés fizikai megfogalmazásnak addig legvégére, az energia megmaradásra, ami ugye azt takar nagyjából, hogy abban a mennyiségű energiát, amelyet bevisz az adott munkavégzésből, annál mindig kevesebb energiát fogsz tudni kinyerni. Ezért nem lehet létrehozni egy perpétuum mobilét. Nem oldható meg az, hogy 100 egység energiabevitellel, 100 egység munkával, 102 egység, vagy 110 egység, vagy bármennyivel nagyobb mennyiségű energiát hagy csak végre. Hogyha megfigyeled maga, ez igaz az emberi munkára, az emberi tevékenységre is. Mi emberek mit nevezünk munkának? Általában olyan tevékenységet, amit azért végzünk, hogy éljünk, hogy túléljünk, hisz maga az életünkhöz nem lenne szükség munkára. Elég lenne vadászni, halászni, madarászni. Igazából azért dolgozunk, hogy túléljünk, hogy ugye pénzt keressünk vele, létrehozunk olyan anyagi javakat, olyan természeti javakat, amik szükségesek az életedhez, illetve szükségesek a családod, a közösség életének a fenntartásához. Innentől fogva a munka ugye egyé vált a mi szemünkben a kényszer fogalmával. Muszáj dolgoznod, hogyha élni akarsz. Nincs mese. A munka és a kényszeresség az emberek fejében összefolyt, összealatt. Ugye vannak olyan emberek, akik úgy mondják, hogy nekik a munkájuk nem teher, mert öröm, amit csinálnak, de abban a pillanatban már nem munkáról beszélünk, hanem a hobbi megéléséről, önmagad megéléséről. Önmagában te nem dolgozol, te nem munkát végzel, csak adod magadat, megéled azt, aki vagy. Tehát maga a munka, mint olyan általában az emberek fejében kellemetlenéseket gerjeszt, a legtöbb ember menekül a munka elől, valahogy úgy mentem, hogy iskolába jársz, és gyerekkorodban menekülsz az iskola elől. Nem igazából tudsz szívesen iskolába járni, nem is igazából tudsz szívesen dolgozni. Maga a munka antitézise a másik oldal viszont sokkal érdekes és sokkal tanulságosabb. Ha megfigyeled, amikor dolgozni kezdesz, eleinte azért dolgozol, mert muszáj. Ugye általában a szüleid elzavarnak, általában azért valahogy kényszerít arra, hogy dolgozzál. Ki kell fizetni a számláidat,
el akarsz költözni otthonról, szeretnél venni egy autót, és meg egy házat. Maga a munka elég kényszeres folyamat. Később, ahogy belerázott a folyamatba, általában érezni fogod, néhány hónap elteltével azt veszed észre, hogy már meg tudsz nyilvánulni a munkában, már képes vagy arra, hogy a munkában önmagadat felhelezel olyan lehetőségeket, olyan pillanatokat az életedből, amiket csak a munkában tudsz megélni. Azt veszed észre, hogy mikor hazamész, fáradtan mész haza, de egy jó eső fáradtsággal érsz. A lakásod kis védett zugába. Hogy tényleg múlnak a hónapok és olykor az évek, általában a folyamat megváltozik, és a munkát már rabszolgasság érzed, azt fogod megélni, azt szoktad megélni, hogy futószalagon dolgozol, hogy igazából eltűnik a munkából az a szív és az a lélek, amit belelőttél korábban. Legtöbb ember úgy fogalmaz, az elme azt mondja, hogy már nem látsz kihívást a munkádban, és azért van az, hogy már nem találsz benne örömöt, nem találsz benne meg önmagadat. Ez igazából nem igaz. Attól, mert a munkádban nincs kihívás, attól te még benne lehetnél, attól te még ott lehetnél. Inkább arról van szó, a legtöbb embernél arról van szó, hogy már más szeretne csinálni, már rájön arra, hogy ő már több, ő már hatalmasabb, ő már színesebb, mint az a munka, amit korábban végzett, mint az a munka, ahol korábban új színekkel gazdagodott. Ha meg akarod ismerni a munkádnak a titkát, és szeretne a munkádban sikeresebb lenni, és ennek függvényében pénzt, vagy bármilyen elismerést begyűjteni, akkor a következő dolgokat kell végig gondolnod. Egyrészt nem az a fontos, hogy mit csinálsz. Mindenki azt hiszi, hogy a munka titka az, hogy megtalálja neki való munkát. Ez nem igaz. A munka az mindig csak munka marad, egy fizikai forma. Nem fogsz több lenni attól, mert fizikai vagy szellemi munkát végzel. Nem. A valóság az, hogy a munkádban magadat kell megtalálni. Magadat nem találod meg abban, amit csinálsz, megette a fene az egészen. Ha nem tudsz úgy gondolkodni, miközben tevékenykedsz, hogy a saját fejedet élet, nem tudsz úgy érezni, miközben dolgozol, hogy a saját érzését éld meg. Ha nem tudsz annyit mozogni a munkádban, mint amit a te saját tested megkíván, akkor előbb-utóbb a munkád elemész. Szó szerint fel fog falni. Tehát ne azt a munkát keresd, ami számodra jónak tűnik, hanem bármelyik munkát is elvégezhet, bármelyik munkát is elhallhatod, bármelyik formát, fizikaitól szellemig bezárólag. Azt vedd észre, hogy hogyan tudod magadat megtalálni abban, amit csinálsz. Hogyan leszel benne abban, amit csinálsz. Hogyan tudsz úgy gondolkodni, hogy a munkáddal is törődsz, és önmagaddal is törődsz, miközben létrehozol valami. 2. Az is nagyon fontos, hogy ha boldogan akarod a munkás évedet élni, gyere rá arra, hogy nem azért dolgozol, hogy elfárad. Igenis, legtöbb ember csak azért dolgozik, mert muszáj, bemegy a munkahelyére, alibiből telemaszatolgat valamit, és mikor úgy érzi, hogy most már elfáradtam, akkor úgy érzi, hogy majd tevékeny, majd jó munkásságot hajtottam végre. Azonban ez nem igaz. Maga a munkavégzés az fárasztó, hiszen megbeszéltük az elején, hogy több energiát viszel be, mint amelyik nyerhetsz belőle. Mindenképpen el fogsz fáradni a munkavégzésben, de mindig fontos, hogy tudd, hogy mi az az energiamennyiség, aminek megfelelően te szeretnél a munkádért jutalmat kapni. Lehet, hogy elismerés, lehet pénz, lehet bármi. Fontos, hogy felfogd, hogy mennyi energiát kell bevinni ahhoz, hogy mennyi és milyen típusú gyümölcs legyen a munkádnak. Ha ez nem történik meg, akkor a munkavégzést meg fogod gyűlölni, előbb a munkádat, utóbb magadat is. Hát azt fogod megélni, hogy feleslegesen dolgozol, hogy értelmetlen dolgokat kell végrehajtani, előbb-utóbb idegesíteni fog. A főnököd idegesíteni fog minden, ami munkáddal kapcsolatos. Hogyha megtanulod ezt, hogy fölmérd már a munkád előtt, hogy mi az, amit el akarsz érni a munkáddal, és mi az, ami gyümölcsöt szeretne a munkádért, mi az a mennyiség, akkor tudatosan tudsz dolgozni. Ilyen tudatosság a munkában nagyon fontos. Aki öntudattal dolgozik, az csak rabszolga marad. Örökre csak gályához leszel ráncolva, és adott dobszóra fogod csapkodni az evezővel a vizet. Hiába hívják ezt irodának, hiába hívják ezt politikai karriernek, hiába hívják ezt saját vállalkozásnak, saját cégnek. Nem tudsz tudatosan a munkádban, rabszolga maradsz, lehetsz más rabszolgája, lehetsz saját magad rabszolgája. Abban a pillanatban viszont, hogy tudatos leszel, képes dolgozni, képes leszel arra, hogy fölmérd előre.
fölméred előre, hogy mi az a munka mennyiség, amit el akarsz végezni azért a bizonyos jutalmazásért. Hangsúlyozom, jutalmazás nem csak anyagilag értem, hanem az az érzelmi élmény, az a szellemi kis orgazmus, hogy megtapasztalsz a munkavégzésed közben, az is megfelelő jutalmazás lehet. Tehát ha el tudod dönteni előre, hogy mi az a mennyiség energiát beviszel a bizonyos mennyiségű munkáért, akkor alapvetően boldogan fogod tudni végezni a munkádat, és sikeres leszel benne. A siker nagyon fontos, hogy érezd azt, hogy a munkáddal több lettél, hogy jutottál valahová, hogy el tudtál menni A pontba, B pontba. Ha ezt nem tudod megtenni, akkor előbb vagy utóbb azt fogod megélni, hogy nem élsz. Azt fogod megélni, hogy csak túlélsz, azt fogod megélni, hogy napról napra csak szenvedsz azért, hogy mikor jön már el végre a hétvége. Annak, aki tudatosan választ munkát, annak nagyobb esély van arra, hogy boldog legyen a munkavégzése közben. Előbb vagy utóbb, ezt jól tudod, mindig minden munka teherré válik. Mégpedig azért, mert megjön benne a kényszeresség az idő miatt. Ha megfigyeled, amikor elindulsz művészként, fested a festményeket, amikor elindulsz orvosként és valóban boldog vagy, hogy embereket gyógyítasz, amikor elindulsz építő munkásként és boldog vagy, hogy házakat építesz, hogy a kezed nyomán létrejön valami, ami korábban nem volt, akkor mindig ott van mindenben a könnyedség, a lazaság. Mert még az egész új, mert még azt éled meg, hogy többé váltál. Abban a pillanatban, viszont ahogy már a munkád rutinná válik, abban a pillanatban, hogy már a munkád folyamatává válik, meg fog lenni benne az idő. Meg fog lenni benne az, hogy lennie kell elének, lennie kell végének, meg fog lenni az, hogy igenis elvárják azt, hogy mikor dolgozzál, és mikor milyen szintű munkát hajtsál végre. Ez a pillanat az, ami megöli a munkádat. Ez a pillanat az, ami megöl téged is. Hogyha nem érzed magad jól a bőrödben, nem érzed magad jól a munkahelyeden, akkor ezt a 3 opciót vedd elő, és nézd meg ezt a 3 részét a munkádnak. Nézd meg azt, hogy mennyire vagy az, aki vagy, miközben dolgozol. Nézd meg azt, hogy az a jövő, amit te elvársz, az a mennyiségű jutalmazás, az a mennyiségű eredmény, amit elvársz a munkától, hogy ez mennyire működik a munkádban. És nézd meg azt is, hogy mennyire vagy belekényszerítve a munkavégzésedbe, hogy mennyire nem tudod megélni a saját belső idődet a munkavégzés közben. Hogyha valamelyik ezen 3 oszlop közül nem stimmel, hogyha valamelyik opció nem működik, akkor az a változtatnod kell. És nem feltétlenül a munkádon kell változtatni, nem feltétlenül új munkahelyet kell találni, hanem neked kell változni. Neked kell megélni azt a munkádban, aki te vagy. Hogyha a munkavégzésedben megéld azt, aki vagy, hogyha a munkavégzésed eredményessé válik, nem kell feltétlenül boldognak lenned benne, elég, hogyha csak jól csinálod azt, amit csinálsz. Már a boldogság valahol a sikeres munkavégzés egyik kulcsa. Tehát ha a munkádat jól végzed, akkor a siker garantál, a siker megjelenik. Ugye mi is a siker? Tehát a legtöbb ember, főleg Nyugat-Európában, sikerorientált. Ugye a mi társadalmunk először lett az a kapitalizmusnak egyik gyümölcses sikerorientáltság. Mit is jelentett? Azt jelenti, hogy az emberek sikert hajhásznak. A legtöbb ember úgy érzi, hogy csak akkor lesz boldog, hogyha sikeressé válik. Ez mindenki sikeressé akar válni, noha az emberek jelentős résznek fogalma sincs arról, hogy mit is jelent a siker valójában. Ha megfigyeld, nézd meg a sikernek ugye az első állapotát, a sikernek a tézisét. A siker ugye nem más, mint az elismerés, a társadalom elismerése. Akkor neveznek téged sikeres embernek általában, hogyha ismert vagy, hogyha gazdag vagy, hogyha azt látják, hogy a családod szépen mosolyog, hogy tényleg ott van a feleséged, a férjed, van 2 szép gyereked, 3 csunya, ott van ugye a kutya, a nagy ház, nagy autó. Tehát akkor neveznek téged sikeresnek, hogyha sikeresnek neveznek. Nem akkor, ha te sikeresnek érzed magad. Ezt kell fölfogni a sikerről. Ezt kell megérteni minden embernek, főleg a fiataloknak, hogy a siker nem más, mint a társadalom által adott érdemrend. Nem azért kapod, mert háborúztál, nem azért kapod, mert lefutottad.
9 másodperc alatt a 100 métert az olimpián, hanem azért kapod, mert úgy élsz, ahogy a társadalom elvárja. Tehát a siker nem más, mint az az elvárás, amit nyakadba rak a világ akkor, amikor még fiatal ember vagy. A siker nem más, mint egy olyan sín, amire ráraknak téged, megpróbál rá téged, és utána elvárják tőled, hogyha siker által kapott figyelmet szeretnéd továbbra is magadévá tudni, hogy az a tapsot, amit ugye megkapsz az emberektől, megkapod a környezetettől, hogyha sikeresek tartanak, ha szeretnéd magadévá tudni az életed tovább részében, és akkor bizony azon a sínen kell mozogni, akkor bizony arra felé kell haladnod, amit a társadalom számodra, amit a világ számodra kijelölt. Ezzel szemben nézd meg a sikernek a valódi arcát. A siker nem más igazából, a siker érzése nem más, mint a neve is mondja, mint egy érzés. Érzés, ami benned van. Nagyon fontos, hogy megértsd, hogy neked a siker csak akkor lesz valódi, csak akkor lesz kézzelfogható. Számodra a siker csak akkor adhat valóban örömöt, hogyha te érzed magad sikeresnek. Gyakran megfigyelhető, nagyon sok elismert sikeres sztár belemenekre az alkoholba, a drogba, nagyon sok elismert sikeres ember szenvedélyben meg is öli magát, mert hiába tartja a világot sikeresnek, hiába akarják egyfajta piedesztára fölemelni, ő valójában nem éli meg a siker örömét. Ugyanis a siker érzése, az benned kell, hogy megjelenjen. A te szívedbe kell, hogy fényt, vagy éppen gyümölcsöt teremjen. Ennek a titka a következő. Először is meg kell értened azt, hogy a sikernek nincs titka. A sikernek ára van. Nagyon fontos, hogy fölfogd, hogyha úgy akar sikeres lenni, a társadalmat elvárja, akkor bizony azért nagyon komoly árat kell fizetni. Vagy el kell adni a lelkedet, vagy a testedet. Vagy el kell adni a múltodat, a gyerekkorat, vagy el kell adni a jövődet. Hogyha úgy akar sikeres lenni, hogy a társadalom elvárja, akkor az mindig veszteséggel jár. Nem tudod máshogy megoldani, mindig kevesebb leszel, mint korábban voltál. Ha viszont úgy akar sikeres lenni, hogy számodra jó legyen, ha úgy akar sikeres lenni, hogy te valóban sikert érjél, sikert érezzél a saját életedben, akkor maga a munkavégzés, illetve maga a társadalom elvárás teljesen feleslegessé válik. Akkor magadba kell megtalálni azt a pillanatnyi örömöt, ami a pillanatnyi sikerérzését megadja, és ezek a pillanatok gyakoribbá válnak, ezek a pillanatok szépen elnyúlnak, akkor valóban sikeres embernek fogod érezni magadat. A sikeres ember onnan ismerszik meg, hogy meg tudja élni azt, aki valójában, meg tudja élni azt az énjét, akit valójában önmagaként ismer, akit valójában önmagaként él meg. A sikerhez nincs szükség igazából külső erőre, nincs szükség külső elismerésre. A világ, amikor sikeresnek tart, akkor csak áttesz egy bélyeget, egy pozitív bélyeget, aminek örülsz, hogy ott van. Hogy a sikeres embert jobban szeretik a férfiak, jobban szeretik a nők, hogy a sikeres ember előtt kinyílnak a kapuk. Ez a bélyeg, ez a jel, ami homlokodra kerül, valóban megkönnyíti az életet. De a másik oldalon, és az a lényeges, el is veszi az életet, viszont azáltal, hogy sikeressé válsz, azáltal többi ember szemében megszűnsz létezni. Te ott már eltűnsz. Egy ikonná válsz. Egy képpé, egy idolvá, amit követni akarnak, amiért rajonganak, és amit később a földre dömbölnek. Mert fontos, hogy fölfogd, hogy a világ áhítja a sikeres embereket. A világ mindig maga fölé emel valakit, sikeresé tesz valakit azért, hogy reményt merítsen belőle. Azért, hogy lássák az emberek, lássa az emberi elme, hogy neki sikerül. Akkor nekem is sikerül-e. De az emberi agy, az ego nem bírja elfogadni sokáig, hogy valaki fölött áll. Mindig maga alá akar rántani azt, hogy valaha fölemelt. Hogy érezze, hogy ő is jutott 5-re, 6-ra. Úgy szokták mondani, hogy a társadalom áhítja a hősöket, mindig vágyik a hősök megjelenésére, vágyik a sikeres emberek felemelkedésére, de még jobban vágyik azoknak a lerántására, még jobban áhítja a sikeres embernek a bukását. És ez megfigyelhető, nézd meg. A média, a világ, a különféle médiumok mindig fölemelnek valakit, mindig a fénybe tesznek valakit, aztán néhány hónap elteltével mindig a sárba rántják. Éveken át keresztül senki sem tud a világ szemében sikeres lenni. Egyetlen helyen lehet sikeres, itt belül. Tehát ha magadat éled meg, akkor sikeressé válhatsz. Itt belül. És ha belül sikeres vagy, ha belül boldog vagy, akkor ezt az érzést
kivetítheted a világodra is, és ott is sikeressé válhatsz. A harmadik pont, és ezt is nagyon javaslom, hogy csak gondolkodj el rajta. Ne hidd el, amit mondok, de azért úgy gondold végig. A sikernek egyetlen mértékegysége lehet, az pedig te vagy. Nagyon fontos, hogy felfogd, hogy neked nem úgy kell sikeresnek lenned, mint ahogy a többi ember elvárja, és mint ahogy te elvárod saját magadtól. A valódi siker megéléséhez mindig a saját eszközeidhez mérten kell cselekedni, mindig a saját képességedhez mérten kell figyelned. Nincs semmi értelme vágni arra, hogy gyorsabban fussál, mint az az ember, aki a futásra született. Nincs semmi értelme, hogy vágyjál arra, hogy jobb zenét szerez annál az embernél, aki abszolút hallásra született. Tehát neked azt kell felfogni, hogy a saját sikeredért akkor fogsz igazából tudni tenni, neked azt kell megérteni, hogy a saját sikerélményed akkor lesz a tiéd, hogyha a saját lényedhez mérten tudod megélni azt, aki vagy, hogyha a saját képességedhez mérten teszel meg mindent. Azért, hogy sikeres legyél. Van az emberi elmének egy összehasonlító képessége, összehasonlító tulajdonsága. Az emberi elme mindig próbálja betakozni az embereket egy sorrendbe, beállítja azt, hogy te halász, beállítja az elmét azt, hogy te a sorban nagyjából helyek közel melyik helyet foglalod el. Ez így működik a sikerességgel is. Az ember kitalálja azt, hogy mit nevez csúcssikernek, mit nevez abszolút bukott loser életnek, vesztes életnek, és ennek függvényében próbál előrébb jutni. Ez a hozzáállásunk sajnos garantálja a boldogtalanságot. Ugyanis, hogyha a sikert megpróbálod elérni azon az úton, módon, ahogy a világ elvárja, és hogy te is elvárod magadtól, abban a pillanatban veszíteni fogsz, elveszed azt, ami valójában lehetnél. Megszűnnek azok az ihletata pillanatok, megszűnnek azok a szívből valódi élmények és érzések, és valódi tettek, valódi munkák, amik belőle tényleg fakadnak. Egyszerűen beállsz a sorba, és próbálsz a legjobb evezős lenni ahelyett, hogy rájönni arra, hogy a gályát, a hajót lehetne motorra is hajtani. Ezzel szemben, hogy megéled magadat a bőrödbe, hogy elfogadod azt, hogy a te határaid máshol vannak, mint a többi embernek. Ha felfogod azt, hogy nem vagy olyan magas, mint egy filmsztár, nem vagy olyan szép, mint egy modell, nem vagy olyan okos, mint egy tudós, de mégis megtalálod a magad képességét, amiben te vagy az egyetlen, te vagy a különleges, akkor sikeressé válhatsz. Nagyon fontos, hogy megértsd, hogy mindig minden emberben ott van az egyéniség adta egyedi lehetőség. Sosem a többi egyéniséghez kell hasonlni, sosem a többi egyén útját kell járni, mert azt nem járhatod. Ott nem lehet sikeres. Az életed lehet könnyebb, hogy kitaposott utat jársz. Az életed lehet egyszerűbb, ha már egy sikeres embernek a farvízén próbál szerezni. De valóban sikeres sosem lehetsz. Másik ember árnyékában te nem válhatsz nagyjá. Hogy csinálsz ilyet, nem fog menni. Tehát ha sikeres akarsz lenni, akkor vagy ne törődj a világgal, és érd meg azt, aki vagy törődj a világgal, figyelj a többen, hogyan lett sikeres, de állj se átlábra, és azt az alakot emeld a fénybe, aki te vagy. Ne vegyél fel szerepeket magadra, teljesen felesleges hasonlni már sikeressé vált emberekhez, hanem hagyd, hogy az, aki vagy, hagyd, hogy az az érték, ami benned van, az kiderüljön, az megnyilvánuljon ebben a világban. És akkor a siker garantál. Nem tudsz nem sikeres lenni akkor, hogyha magadat adod. Egyetlen dolog lehetséges, hogy az egyéniségedet nem fogják elismerni csak akkor, amikor nem meghaltál. Ez megesik. De akkor legalább posztumusz. Ezt árráválsz és elismerik a nagyságodat. De hogyha szeretnéd még az sikernek a gyümölcsét élvezni, hogyha szeretnéd még az életedben valakié válni, mikor a következő már említett 3 opcióra, 3 lehetőség, figyelj oda, akkor a már említett hármasságunkkal, a tézéssel, antitézéssel és a szintézissel figyeld a folyamatot. 1. Értsd meg, hogy a siker rajtad múlik, nem a világon. Nem azon múlik, hogy a világ mit szól hozzád, nem azon múlik, hogy mennyire ismerik el a munkádat. A világ ezzel csak a maga által sikeresnek tartott dobozba akar bedömöszölni.
hagyjad, hogy az én benned van, hagyjad, hogy az a valódi érzésem benned van, az kiáramoljon. Úgy fessél, ahogy te akarsz, úgy dolgozz, ahogy te akarsz, önütemben cselekedj, hogy te akarsz. Nagyon fontos, hogy tanulj a világtól, nagyon fontos, hogy a világ már meglévő szabályait fölfogd, megért és alkalmazd, de a szabályokat csak alkalmazd, ne pedig hagyd, hogy felszabáljanak. A szabály, a törvény az önmagában semmi. Az alkalmazása az, ami életet ad neki. 2. Fontos, hogy megértsd, hogy a sikernek nem titka, hanem ára van. Elmehetsz rengeteg tanfolyamra, elmehetsz rengeteg mesterhez, de mindig az lesz, hogy a valódi siker belőle tud fakadni, hogy a valódi siker kapujához te fogod megtalálni a kulcsot, a szemkapatod meg mástól. A sikernek ára van, te döntsd el, hogy ezt megfizeted, vagy nem fizeted meg. Ebben is legyél tudatos, figyeld arra, amit el akarsz érni, figyeld arra, hogy mi az a folyamat, amit te sikeresnek tartasz, mi az eredmény, amit te siker gyümölcsének tartasz, és haladj arra. Tanulj a többi embertől, de ne engedd, hogy az ő sikerük, vagy az ő bal sikerük a fejedre nőjön. És 3. Értsd meg, hogy csak akkor leszel sikeres, hogyha a saját képességedet belátod, és a saját képességedhez méltón próbálsz sikeressé válni. Hogyha nem hasonlítgatod a saját utadat más utakhoz, a saját életedet nem próbálod egy másik ember életéhez viszonyítani. Mint mindig minden érzésnek, mint mindig minden élménynek, a sikerélménynek is benned kell megszületnie, benned kell élnie, és aztán később benned kell formát váltania. Tehát tudja, a munkavégzés egyik fő célja az emberek életében, ugye a pénz. Voltaképpen a legtöbb ember a sikert is ezért szeretné, mert ugye észrevetted a világban, hogy a sikeres emberek látszólag kevés munkával nagyon sok pénzt keresnek. Az embereket igazából mind a munkával, mind a siker hajhászásában a pénz motiválja. No, a legtöbb embernek fogalmas csak, hogy mi is a pénz valójában. Ahhoz, hogy megértsd a pénz igazságát, illetve ahhoz, hogy megfelelő mennyiségű pénzt keressél, annélkül, hogy beleroppannál, a következő apróságokat éri meg észben tartani. Megint elmondom, hogy nem kell elhinni azt, hogy mondok, ne is hidd el, de azért gondolkodj el rajta. Alapvetően pénz önmagában nem létezik. Az nagyon fontos, hogy megértsd maga a pénz, mint fizetőeszköz, egy papírfeszni, vagy csak egy elektromos digitális jel, semmi több. A pénz önmagában nem létezik, akkor lesz valódi értéke, hogyha tartalmat kap ki. Ad neki tartalmat, de mindig az aktuális társadalmat tartalmat a pénznek. Mindig az aktuális kultúra dönti el, hogy a pénzért mit vehetsz, mit kaphatsz, mit szerezhetsz. Amióta a pénzt kitalálták, vagy a történelem szerint a föníciaiak, azóta a pénz vált az élet meghatározó tényezőjévé. Miért? Mert a pénz az, amiért voltaképp életet vehetsz. Ez főleg napjainkra igaz. Ma már, amikor mindent pénzért kapsz, ruhát, fedlet, ételt, ma már, amikor egy átlagos ember nem tud önellátó lenni, mert hát az áramot nem tudod megtermelni, mert hát a gázt nem tudod megtermelni, mert hát a benzint nem tudod megtermelni. Ma, amikor az életed minden területén a pénz az, ami előrébb vihet, voltaképp ma a pénz lett az élet egy vetülete. Ma már kijelenthető, hogy pénz nélkül nem tudsz élni. Így hát érthető az, amikor az emberek minél több pénzt akarnak, mert hát minél biztosabban szeretnek élni. Az ember mindig retteg a jövőtől, mert hát minden ember tudja, hogy voltaképp az élet nem más, mint egy lassú haldoklás. Amióta megszülettél, onnantól fogva voltaképp haldokolsz, 70-80-90-100 éves korig. Nincs más lehetőség arra, hogy ez a haldoklás lehetőleg szép legyen és hosszú és egészséges, mint hogy minél több pénzed legyen. A pénz valósága különben nem bonyolult. A következő dolgokat kell hozzá megérteni. Egy, és ez nagyon fontos, hogy a pénz csak akkor jelent valamit, hogyha tartalommal töltöd fel. Ha többi ember tartalmát erőlteted el a saját pénzedre, akkor igazából nem fogsz megfelelő mennyiséget szerezni belőle. Mit értek ez alatt? Hogy legtöbb ember úgy próbál meg pénzt szerezni, úgy próbál meg munkát és sikert elérni, hogy már látja, hogy másnak hogyan sikerült, és ezért az ő nyomdokat akarja követni. Innentől fogva a pénz
ha te ezt csinálod, a pénz számodra elveszíti a tartalmát, nem fogsz tudni más útján megfelelő mennyiségű pénzt szerezni, vagy ha mégis, vagy ha beállsz a sorba, és az alattad lévőket lekönyököd, a feletted lévőket pedig lerántod, hogyha így fölkezd a csúcsra, és rengeteg pénzt szerzel, akkor előbb-utóbb a pénz rátlepszik és megfaj. 2. Nagyon fontos, hogy megértsd azt, hogy a pénzzel végig mit szerzel, birtokjogot. A pénz nem ad más, mint azt, hogy megvehess magadnak a legújabb televíziót, megvehess magadnak a legújabb ruhát, megvehess magadnak az autót. Igen ám, de ezt is meg kell érteni, hogy amit te birtokolsz, az birtokol téged is. Ez nagyon fontos, hogy felfogd. Hogy igenis megvette az autót, ha az elromlik, nincs meg, meg kell javítatnod, már az autó rányt téged. Igenis megveszed magadnak egy ruhát, felveszed, elszakad, azt helyre kell hozni, bizony már ruha rányt téged. Tehát fontos, hogy megértsd, hogyha nem tudatosan szerzed meg a pénzed, ha nem a saját utatban szerzed meg azt a mennyiségű pénzt, amire neked van szükséged, akkor a pénz előbb-utóbb az irányítása alá vesz. Sokan mondják, sokan tanítják, hogy szegénység üdvözítő. Sokan hirdetik, hogy mondd le a vagyonodról, és ne birtokolj semmit. Pont az MT most előbb mondta. Azonban ez nem igaz, ez egy tévhit. Az, aki menekül a pénz elől, az általában menekül az élet elől is, hisz a pénz az élet. Az, aki felszólít arra, hogy mondj le a vagyonodról, általában azt is hozzáteszi, hogy az én javamra mondjál le. A legtöbb szegénységet hirdető tanítómester vagy okos megmondó ember az nagyon nagy vagyont próbál összerácsolni, mert hát ő is retteg a haláltól, is retteg attól, hogy az életét szegénységben élje. Hogyha a pénzt képes vagy természetes formában kezelni, ha a pénzérzést képes vagy úgy megélni, ahogy a valóságban létezik, akkor rá fogsz jönni arra. Hogyha választhat a szegénység és a gazdagság között, akkor inkább az utóbbit választ. Mert a gazdagság mindig lehetőséget ad arra, hogy megélj olyan dolgokat is, amiket szegényként nem tudsz. Nem leszel jobb gazdag emberként, nem leszel okosabb, vagy nem leszel kiemelkedettebb sem, de az tény, hogy igaz, hogy van pénzed, akkor megvehetsz olyan dolgokat, amiket szegényként nem tudsz megvenni. 2. A gazdagság ad egy fajta nagyon különleges önmegismerést. A legtöbb szegény ember nem képes meglátni önmagát a tükörben, mert csak a nyomort látja. Ezzel szemben a gazdag ember képes arra, hogy mintha túllép azon, hogy a tükörben csak a bankokat látja, lesz ideje, energiája és kedve arra, hogy szemlézzen saját magával. Általában, aki a szegénységben él, az előbb vagy utóbb meggyűlöl önmagát, meggyűlöl a világot, és innentől fogva mindent, a gyűlölet és a irítség fátlán keresztül néz. Ezzel szemben az ember, aki tehetőseknek van vagyona, az miután túllépett a dollárkötegek számolásán, előbb-utóbb olyan dolgokat is meglát magában, amiket korábban észre sem vett. Hogy hogyan próbálja elnyomni a többi embert, hogyan próbálja elnyomni saját magát és a családját. Hogyan veszi át a pénz fölött a hatalmat, hogyan megy vele be a hatalomjátszmába. Tehát az ember, akinek van vagyona, akinek van valamilyen, az jobban elveszhet ebben, és jobban elveszhet saját magában, mint az, akinek nincsen. Nagyon fontos, hogy megértsd a pénzzel kapcsolatban, hogy a vantól sose félj. A nincstől, attól lehet, de a vantól nem kell félni. Igenis, hogyha elkezded dolgozni, igenis, hogyha fiatalként kilépsz az életbe, nyugodtan és bátran célozd meg magadnak egy olyan célt, hogy legyen megfelelő mennyiségű pénzed, hogy igenis érezd azt, hogy nap-napra gyarapodhatsz. Tehát a pénzvalóság, az azt kell megérteni, hogy a pénz nem más, mint egy társadalom, vagy mint a kultúrának a vére. Pont olyan vér, mint ami testedben is folyik, hozzáviszi az információt, hozzáviszi az életet. Pénz nélkül nem éri meg élni, és nem is lehet, ha már kiszakadhatsz a játszmából, megteheted azt, hogy elmenekülsz a pénz elől, de attól még a pénz rabja maradsz. Sose felejtsd el, mindig, ami elől menekülsz, az irányít téged. Hiába nem látványosan, hiába nincs benne az életedben, igenis az, aki egy barlangban él, egy szál csumában, az a pénz rabja. Épp csak láthatatlan módon, épp csak a kötései nem kézzel foghatóan, mert nem jár naponta a bankba, mert nem tesz meg olyan dolgokat a pénzért, amiket nem akar, látszólagosan nincs benne a játszmában, de valójában ő is ott van. Ezzel szemben, aki ezt fölfogja és megéli azt, hogyha tovább lépsz
ezen az úton, és igenis belemész a jászlába, akkor megismered azt, aki vagy, megtanulhatod a saját eszközét, a saját macskakörömédet kifejleszteni, hogy igenis megfelelő mennyiségű pénzt szerez magadnak, méghozzá úgy, hogy eldöntheted, hogy ember maradsz, vagy éppen a pénzszerzés rabszolgája leszel. Következőt javaslom mindenkinek, akinek gondjai vannak azzal, hogy nincs elég pénze, vagy éppen azzal, hogy sok pénze van. Azoknak, akik úgy érzik, hogy az életük kilátástalan, és azoknak, akik azt élik meg, hogy a sok pénzük ennél boldogtalanok. Mindig észre kell venni, hogy a pénztárcádban lévő pénz, vagy épp annak a hiánya, az nem te vagy. Nagyon fontos, hogy megérts, hogy a munkád sem te vagy, ahogy a világtól kapott sikered sem te vagy, hogy bizony a pénzed sem te vagy. A pénz csak lehetőséget ad, és eseményeket biztosít a számodra. De ezek élményét benned válnak. Te az élmény vagy, amit a pénzzel vagy a pénztelenség által megélsz. Itt belül. Ezt pedig nem veti el tőled a szegénység, nem veti el a gazdagság. Ráadásul egy élményt nem adhat a nyomor, és nem adhat a jólét sem. Az élmény mindig benned zajlik, ez mindig benned történik. Te döntöd el, hogy adott pillanatban minek tudsz örülni, és minek nem. Te döntöd el, hogy abban a pillanatban a vajas kenyérnek jó íze van a számodra, vagy épp a steaknek rossz. Tehát vedd észre, hogy maga a pénz az egy eszköz, ami a te kezedben van. Vedd észre azt is, hogy minél inkább szorítod össze a mancsolat, annál inkább eltűnik. Viszont ha kinyitod a tenyeredet, akkor rajta marad. Vedd észre, hogy a pénz és a hozzátartozó építő vagy romboló, pozitív vagy negatív élmények, azok mind-mind egy olyan eszközök a te kezedben, amely szabadon játszhatsz, szabadon teremthetsz, szabadon döntheted el, hogy mit csinálsz vele. Amiért ez nem szokott sikerülni, de inkább az, amit már korábban is elmondtam, ahogy a munkádban nem magadat éled, nem magadat éled a pénz megszerzésében és a pénz elköltésében sem. De a sikeredben is hajlamos vagy mások sikerét utánozni és mások sikerét próbálni követni, hogy hajlamos vagy a pénz megszerzésével és a pénz elköltésével is a mások útját követni. Nincs más dolgod, mint rájönni arra, hogy mi az az út és mi az a mód, amivel úgy tudsz pénzhez jutni, hogy magadat tudod megélni. Nem olyan nehéz ez. A legtöbb ember kényszerességet él meg, akkor, amikor elkezd dolgozni, általában belekényszerül egy olyan munkában, ahol megfelelő mennyiségű pénzhez jut ahhoz, hogy elkezdhesse az életét, felvessen hitelt, kifizesse az adósságait. Nincs ez semmi rossz. Majd akkor, amikor elkezdesz dolgozni, vagy éppen olyan helyzetben vagy most 10-20 év munka után, hogy nincs megfelelő mennyiségű pénzed, akkor ne csináld azt, hogy fogod magad és azt mondod, hogy csak olyan munkában vagyok hajlandó dolgozni, ami én vagyok. Nem, nyugodtan bele léphetsz már működő rendszerekbe. Nyugodtan megteheted azt, hogy úgy keresel pénzt, hogy magát a munkát, vagy épp a vele járó sikert vagy sikertelenséget nem élvezed. Nincs az semmi baj. Egy dolgot tegyél meg, hogy amikor elkezdesz a pénzzel foglalkozni, akkor figyeld azt, aki vagy. Figyeld azt, ahogy játszod a szerepedet. Figyeld azt, ahogy tetszik, vagy nem tetszik a munkád, vagy tetszik, vagy nem tetszik az életed. Ha figyelsz, akkor rájöhetsz a trükkökre, rájöhetsz a titkokra, rájöhetsz arra, hogy te eszközeid miképp alkalmasak a pénz megszerzésére. Tanuld meg a régiek módszerét, figyeld azt, hogy mások hogyan szereztek pénzt, akár kövess is őket, de csak ideig, óráig. Hagyd, hogy a saját látásmódod itt is érvényesüljön, hagyd, hogy észrevedd azt, hogy a számodra fontos mennyiségű pénzt hogyan tud megteremteni, hogy a számodra fontos dolgokat, a valóban fontos dolgokat és a igazán lényeges dolgokat hogyan tud megvenni, és figyeld azt is, hogy amikor éppen nincs, vagy amikor éppen van pénzed, akkor az egyéniség és a személyiséged hogyan változik ennek hatására. Ha ezt meg tudod tenni, akkor nem csak arra fogsz rájönni, hogy hogyan tudsz megfelelő pénzt szerezni, hanem azt is meg fogod tudni tapasztalni, hogy ki is vagy valójában. Mert a legtöbb tanítás ellenére a meditációban és a szellemi gyakorlatban csak látsz valamit. Ezzel szemben a pénz megélésekor meg is tapasztalod azt, aki vagy.